Tudod, mit nem tudok? Pedig kerestem marhára. Hogy van-e testvéred? Megmondom, nincs. Akkor ezért nem találtam. Pedig megleptél volna, hogyha... Business menü Bombera Krisztinával, a Menedzser Szövetség és a Volkswagen támogatásával a Dining Guide által ajánlott éttermekben. Mekkora reményt fűztem én is újságíróként a demokratizálódásához a szakmámnak, hogy győzzön a Jobbik, mindenki mondja el a saját nyelvén és a saját szemszögéből azt, amit szeretne, és akkor egy jobb világ lesz a jövőben, és egy egészségesebb újságírás, és mennyire nem így lett. Ez annyiból nagyon nehéz, és ezzel most a Facebook, a Twitter is mindenki szenved vele, és egyébként csetlenek, botlanak. És én sem tudom, hogy eljükbe mit tennék, őszintén szólva. De azért alapvetően az, hogy valaki elhiszi, hogy a Föld lapos, annak ellenére, hogy mennyi információnk van az ellenkezőjéről, az valahol az emberi hülyeségről, meg hiszékenységről szól. Azért az emberi hiszékenységet ezt mindig kihasználták, mindenkorban. Tehát már a rómaiaknál is folyamatosan ment a manipuláció, csak teljesen más az, hogy ezt mondjuk falragaszokkal teszem, elérést illetően, vagy a fülébe duruzsolok embereknek, hogy kiállok az agórára és ott osztom az észt, vagy fórumon, de hogy most meg sokkal nagyobb elérése van ezeknek a dolgoknak. Nagyon nehéz, meg például most a Twitter több felhasználói fiókot törölt, ilyen Infowars, meg hasonló. És Facebook is a múlt héten, igen, magyar igen. Felhasználókat is. És ott is például meg kiderült azóta a Facebook esetében, hogy egy csomó olyan fiókot is letöröltek, akik azért osztotta tovább, hogy felhívja a figyelmet arra, hogy ez nem igaz. Aha. Csak ugye beleszaladt az algoritmus. Igen. De nehéz, és szerintem az is ilyen demokrácia meg egyebek szempontjából egy tök összetett kérdés, hogy mondjuk magáncégek, azok milyen alapon cenzúráznak bárkit? A törvény betartásának kötelezettsége jó, miatt. Oké, de hogyha én azt állítom, Kriszta, hogy a Föld lapos, arra azt mondod, hogy hülyeség, de nem törvénytelen. Nem, az nem. Ha azt mondod, hogy a Hillary Clinton gyerekek vérét issza a pincében, az azt remélném, hogy törvénysértő. Valószínű, de ott is, ez viccesíti jön be kicsit az, hogy jogász vagyok. Tehát, hogy én is. Nagyon jó. Tehát, hogyha én azt állítom rólad, hogy te otthon gyerekrabszolgákkal varratsz szőnyeget a pincédben. Akkor én beperellek jó hírnév rontása miatt? Beperelsz engem, így van, és valószínűleg meg is fogod nyerni, legalábbis remélem, hogy megnyernéd. De... Valamikor túl soká. De amíg nincs ítélet, addig ez egy kicsit képlékeny, hogy jogilag melyikünknek van igaza. Kicsit az eladásról hadd kérdezzelek. Hogyan lehet azt megérezni, hogy meddig nem szabad, vagy nem érdemes a kérőknek igent mondani, hiszen voltak, folyamatosan akartak titeket megvenni. És melyik az a pont, amikor az IBM-nek azt mondjátok, hogy oké? Egy ilyen válaszúthoz értünk, hogy versenyezzünk olyan cégekkel, akik eleve vállalati ügyfelekkel rendelkeznek, és komoly tőkéjük, komoly gyakorlatuk van ebben, tehát maradjunk függetlenek, vagy pedig valamelyikkel bútorozzunk össze, akár olyan szinten, hogy a részévé válunk egy felvásárlás keretében. És akkor végül is azt gondolom, hogy a piac és rajta a saját utunk volt az, ami ide vezetett, és azt gondolom, hogy egy jó döntést hoztuk. De például nekem személy szerint az IBM mellett más lehetséges felvásárlókkal szemben az egy nagyon komoly mellettük szóló érv volt, hogy az elejétől egyértelműen kinyilvánították, hogy fontos nekik a technológia, fontos nekik az a csapat, ami ezt létrehozta, és kifejezetten szempont volt nekik az, hogy ezt tartsuk egyben, és utána kezdjünk el pluszba ráépíteni. Kíváncsi vagyok, hogy amikor eladtad azt, amit létrehoztál, akkor éreztél-e ürességet? Volt-e mentális kockázat, vagy ilyen lelki nyomás rajtad? Hogy érezted magad magyarul, amikor ez megtörtént? Furcsán, de egyébként nem szeretném ezt egy pillanatig se úgy beállítani, hogy bármi olyan történt volna, aminek nem voltam tevőleges létrehozója ilyen szempontból.
Tehát kontrollban maradtál, ez a lényeg. Nem csúszott ki a lábad alól a talaj. Megviselt egyébként, de nyilván én magam hoztam létre ezt a helyzetet, amit utána persze még nem volt sokkal könnyebb feldolgozni, sőt. De ugye a kollégáimnak mondogattam annól mindig, amikor úgy éreztük, hogy mi most valami nagyon komoly tehertételnek vagyunk kitéve azzal, amit csinálunk, hogy ki nem szeretné, hogy bizonyos dolgok történjenek vele, az ne válasszon bizonyos foglalkozásokat, ennek van kevésbé PC verziója is. Pontosan. De hogy ez ilyen, és ja, persze van nagyon komoly pszichés nyomás, de többségében olyan emberekről beszélünk, akik meg egyébként az ambícióik, a saját céljaik miatt keverednek ilyen helyzetbe. Tehát olyat már láttam, hogy valaki önhibáján kívül utcára kerüljön, de hogy valaki mondjuk önhibáján kívül céget alapítson és eladjon, stb. Ez viszonylag ritka. Köszönöm szépen. Úgyhogy, de ja, ez nehéz. Nehéz egyébként, meglepően nehéz egy céget eladni. Bizniszmenü Bombera Krisztinával, a Menedzser Szövetség és a Volkswagen támogatásával a Dining Guide által ajánlott éttermekben. Mi lehet annak az oka, és igaz lehet-e ez szerinted, ez a San Franciscói kutatás adatsor, hogy 6-szor gyakoribb a súlyos figyelemzavar, ADHD a startuperek körében, 2-szer olyan gyakori a depresszió, 3-szor gyakoribb a kábítószer, alkohol fogyasztás, 10-szer akkora a gyakorisága a bipolaritásnak, 2-szeres a pszichiátriai kezelés, vagy az öngyilkosság gondolata. Biztos az ellenkezője is igaz. Én jól jártam, úgy látszik. Én arra jöttem rá az évek alatt, hogy milyen pozíciót töltesz be egy cégbe, valószínűleg azt is jelzett, hogy a vezető szintjén megjelenő összteherből te magad mennyit akarsz hazavinni, viselni, nyüglődni miatta. Amikor dolgozik nálad 100 valahány ember, és érted, családot alapít, házat vesz, gyereket vállal, csupa olyan dolog, ami rohadt nagy felelősség, és közben szegény tőled függ. Ez azért... Ez egy aranyos, reflektív nem, ez baromi nyomasztó tud lenni, pont amikor nem mennek éppen a legjobban a dolgok. Viszont egy nagy ugrással attól a gondolattól, hogy azért alszol-e rosszul vagy jól, mert felelsz emberekért, odáig, hogy a saját vagyonodnak, amit valamibe beleteszel, mi lesz a sorsa? Megsokszorozod-e, vagy elúszik a Dunán? A mostani helyzet mennyiben más? Ott hagytad az IBM-et, és elkezdtétek az Octagon Venture-t, amiben $500 millió forintodat beletetted a magánvagyonodból. Vannak más befektetők is az Octagon Ventures-ben, vannak már saját startupjaitok, amelyekbe ti fektettetek bele. Felelsz-e közel annyi emberért, vagy bárkiért, vagy most csak a saját döntéseidért és a szimatodért azokkal a vállalatokkal kapcsolatban, amelyekbe befektettek? Elsősorban az utóbbi, tehát ilyen, nem is tudom mióta, szerintem 17-18 éve nem volt olyan, hogy nincs beosztottam. Most éppen nincs beosztottam, ugye ketten vagyunk a Pisti Urberával. Milyen érzés? Fura nagyon. Főleg az, hogy tudod, még amikor vezető is vagy egy cégben, és mondjuk közvetlenül nincsen főnököd, de bemész, mert meeting lesz, mert ez a dolgod, az a dolgod. Tehát, hogy felelsz azért az embereidnek, még akkor is, hogyha papíron te vagy a felettesük. Van egy struktúrára és egy intézményes háttere a napodnak. Van egy struktúra, meg akarsz te is felelni, stb. Most meg újra kell alakítanom a napirendemet, más, inkább abból áll a napom, hogy megyek jobbra-balra, találkozom emberekkel, megnézek cégeket, elemzéseket olvasok, stb. Fura nagyon. Élvezem egyébként, de fura. Tehát kicsit újra kell drótoznom mindent. Egyébként pedig még egy elemzőt keresünk, akkor már lesz egy emberünk, és akkor szegényt majd tudom menedzselni, hogy 100 ember helyett majd őt, de igazán nem is az a nagy tét most számomra, hogy benne van saját pénzemből is, mert
azzal úgy vagyok, hogy azt erre szántam. Ha kiderül, hogy hülye vagyok ehhez, akkor ez egy viszonylag drága lecke volt, de szerencsére az életvitelemet azt abszolút finanszírozhatónak látom annélkül a pénz nélkül is. De közben meg olyan emberekkel álltunk össze, mint tulajdonostársak, akik azért fontosak számomra, nem kicsit, és szeretném, hogyha ez a jövőben is így lenne, vagy még inkább így, úgyhogy ezért mosolygok is rajta, hogy miután egy nagy felelősségterhét leadtam, gyorsan csináltam helyette egy másikat. De úgy látszik, hogy nekem ez kell ahhoz, hogy igazán komolynak érezzem a tétet. Ashton Kutcherrel nem akkor találkoztál először, amikor babysittelte a gyermekét, és kispapaként az éppen forgató felesége miatt volt Budapesten, hiszen ő már a Ustreamben is befektető volt. Őt az egyik leginvenciózusabb technológiai befektetőként tartják számon. Az az eddigi sikereinek a titka, hogy nagyon nyitott szemmel jár, tehát hogy rengeteg mindent meglát, megjegyez, később emlékszik rá, nagyon jól tud összekapcsolni a fejében dolgokat, hogy ebből a trendből, ezzel a termékkel, valószínűleg ez lehet, az lehet. Tehát, hogy nagyon jó elemző gondolkodása van az Ashtonnak. Ő magának, saját magának, vagy a stábjának? Neki. Aha. Is. Nyilván van a stábját nem ismerem személyesen, vele meg is néztünk, amikor itt volt Budapesten cégeket. Nagyon-nagyon gyors észjárása van, és apró nüanszokból is azonnal levesz megért dolgokat, tehát hogy szerintem ő egy jó befektető. A Ustream egykor amerikai cégként kezdett, de nagyon hamar megvolt a magyar Kft. Is, és aztán megépítettétek a nagy irodát, és nagyon komoly magyar pillére maradt a Ustreamnek. Ezt a venture-t szintén Magyarországon magyar társal csinálod. Miért nem mentél el soha Magyarországról? Itt élnek a barátaim, családom, én nagyon szeretek itt élni, és biztos benne van még az is, hogy egy kicsit magasztosabb vizekre elvezünk, de biztos, hogy benne van az is, hogy amikor mondjuk itteni cégekkel dolgozom, amikor itt teszek valamit, akkor azt érzem, hogy azzal majd az én további életem, meg az utódaink élet az itt jobb lesz. Mi az, amit még nem csináltál? Elég fiatal ember vagy, úgyhogy ez egy elég hülye kérdés, de nagyon-nagyon szeretnél, akár szakmailag, akár emberileg. Nem tudom, egy ponton valószínűleg illene egy családot alapítanom. Nagyon vicces mondat volt. De ilyen el akarok menni ide vagy oda, és ezt vagy azt csinálni. Őszintén szóval, amire valóban nagyon vágytam, az már valószínűleg megtörtént. A többi meg csak duma. Mikor eladtuk a céget, akkor egy gyerekkorom óta meglévő barátom mondta, hogy fú, de jó lesz neked, most már pecázhatsz, vagy nem kell semmit se csinálni. Hátradőlhetsz, felülsz a jachtra. Hogy basszus Tamás, ennél rémisztőbb dolgot nekem senki nem mondott, hogy mit csinálnék, valószínűleg bekattannék. Gyula, még azt szeretném tőled kérni, te vagy a harmadik vendégem, hogy a Business menüben ki legyen a következő, akiről esetleg téged is érdekel, hogy miket válaszolna kérdésekre. Van ötleted? Tud lenni. Fölírod nekem? Igen. Köszönöm. Business menü Bombera Krisztinával, a Menedzser Szövetség és a Volkswagen támogatásával a Dining Guide által ajánlott éttermekben.